Szia néző, hello, szervusz, hát fantasztikus, újra végigjátszás lesz a csatornán, hurrá! Rég volt már, úgyhogy íme a következő alany, ami nem más, mint az LMV 2, amit hát már régóta vár mindenki. Ugye az első részt is végigjátszottuk, hát nem tudom, hogy mikor, streambe, de nem volt mostanában, azt hiszem 1-2 éve talán végigjátszottuk. Nem tudom, hogy lesz itt az elején egyébként egy összefoglaló az első, vagy az előző rész tartalmából. Jó lenne, ha gondoltak volna erre, mert nem most játszottuk. Viszont YouTube-on ugye megtalálható a végigjátszás, úgyhogy vissza lehet nézni magyar felirattal, szerintem azzal játszottuk. Úgyhogy mindenképp érdemes megnézni, hogyha nem láttátok. Egyébként YouTube-on is megyünk, úgyhogy a stream egyből oda fel is fog kerülni, úgyhogy lehet ott is nézni élőben, illetve majd visszamenőleg is spot formájába, úgyhogy nagyon jó, nagyon szép. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz az LMV 2, az első rész nekem nagyon tetszett, kicsit érdekes a sztoria, meg fura a sztoria. Jó lenne egy összefoglaló, már magyar felirat ugye nem lesz, hiszen most jelent meg a játék, úgyhogy meglátjuk, hogy milyen lesz a játék, úgyhogy ma ezzel fogunk játszani. Később, hogy váltunk esetleg New World-ön, nem tudom, lehetséges. A VOT nem lesz, mert nem volt hozzá kedvem, úgyhogy inkább LMV-hez volt kedvem, úgyhogy kezdjünk bele. Én azt mondom. Aztán valami lesz. Story, normal, hard. Hát gondolom akkor a normál. A story, meg gondolom a storyt akarnád élvezni. Jó, nekem a normál. Köszönöm a lásson. Remélem leszünk itt a stream elején, hogy belőjük a hangerőt, ilyesmi, bár a hangerő elvileg fullon van. Nem tűnik egyelőre olyan nagyon durván hangosnak. Illetve azért csak ránézek a YouTube-ra, hogy megyünk-e ott is.
szépen meg jól. Elvileg igen. Hát akkor tök jó a dolog. Nagyon jó. Oké. Szupi. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Telefonon is Sometimes fogjátok it would látni. be better to live with that hope without ever knowing the full story. Szóval ő ellen, ugye? Az író. Aki kicsit megőrült. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. Ami vajon csak a And monsters wear many faces. Most egy kicsit hangos. Muzsika. Jó szörös. Micsoda kezdés! Kérem szépen! Szerintem csak egy picit így lejjebb viszem a hangerőt, nem tudom, hogy jó lesz-e, majd ha valaki van itt, akkor kérem jelezze, hogy jó a hangerő. Szóval micsoda kezdés! Wow! Pucér fenékkel kezdünk. Még ez ki? Elhúznak. Kicsit olyan közeli a kamera. Mármint nem azért, mert egy nagy seg van így az arcomba kb, de hogy így na. Jó kezdődik. Már nem azért a 2 pillérért. Nem gondoltam volna. Ezzel a bácsival valami történt. Kicsi a fóf. Hogy nagyon rá vagyunk közelítve a karakterre, nem sok mindent látok. A kurva. Hát, hogy Halloweenra kellett volna ezt a játékot meghagyni? Korán van még ehhez. A szívinfarktushoz. Sprint. Valami borog. Jaj, várjál, nem látom. Mondom, nagyon kicsi a fog, már nagyon rá vagyunk közelítve a karakterre. Izé bácsik. Igen, akikre vadásztuk az első részben már, mint akik vadásztak ránk. Nem arra megyünk. Nem tudom, merre megyünk. Gondolom, erre megyünk. Kurva sötét is kezd lenni.
bizony jönnek. Ugye kellett volna szaladni? Where's the rest of the stuff? I need to finish this. What the fuck? Oké. Mármint, hogy wow. Ez hatásos kezdés, mármint, hogy így, mint egy sorozat lenne. Mondjuk az első rész is olyan volt, mint egy film lett volna. Egy sorozat, úgyhogy... Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone Sőt, az so much inkább olyan, lately, mint egy Logan. sorozat, ugye, mert ugye Oh my mindig God, volt Mom, előző it's rész not your tartalmából, fault. bla bla People bla. get all murdery. What happened? Jóféle. Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? Érdekes, ma amúgy nem hangos a játék, de mikor a zene meg izé Bye, van kiddo. ilyen cutscene, akkor kurva hangos. Így ott van Max Payne. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Mondom, Max Payne. Nem amúgy a Remedy-nek a egyik izéje, ugye? Nem tudom most pontosan ki. De Max Payne-t is róla lintázták. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive De in azt mondom, town. hogy Max Payne, akkor mindenki jobban tudja, Feels hogy like mire the killer's gondolom. leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Szerintem Anderson. még a hang is Right up ugyanaz. your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Hú, egy jó kis Max Payne, de jó lenne. Cheer anyone Vagy up. igazából amire mindenki vár egy jó kis remake-re, vagy remasterre. Max Payne 1-2. Here we are. Cauldron Lake. Főleg az egy. Time to get to work. Azokat is végig kéne már játszani, így streambe. Streamen kívül játszottam mindig Max A Payne-nel, deputy de was supposed már to be rég is here to volt. show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a FBI-osok bear. vagyunk. FPS meg nem tudom, hogy van, ami nem tudom eldönteni. Invitation. Szóval nem tudom meg eldönteni, hogy van FPS vagy sincs. Worth memorizing before we get swallowed up by the trees. És még a haja meg minden ugyanolyan, mint Max Payne-nek, beszarsz. I should take a look at that map. Nem tudom, nem tűnik olyan nagyon szépnek a dolog. Upscaling DLSS, és ezt most így nem lehetne mondjuk kikapcsolni, hogy nekem az nem kell.
Azt mondja high, ultra, low, high. Nem tudom, elbírjuk a high-ot, szerintetek? Változott bármi? Az FPS mintha nem lenne meg. Azt mondja performance quietly, de ez a render resolution, ezt nem lehetne úgy, hogy mondjuk tehát nem lehet azt, hogy mondjuk ne legyen DLSS. Ugye ez a felbontást, a variálja folyamatosan, de én azt mondjuk nem szeretném. Jó, azt mondja, visszarakjuk high-ra, akkor visszaállítja magát vissza. Hát jó. Nem tudom, hogy mennyi az FPS-ünk amúgy. Azt mondjuk érdekes lenne. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Hey, over here. De nem tűnik valami nagyon olyan nem tudom, azt, hogy átjönne, de olyan elmosódott minden. Az meg nem tudom, mi okozza az elmosódást. Hát egy filmgrain kéne inkább ráta, jobb lenne. Szerintem meg pont az, ami nem kell rá. Bocs, hogy ízélok, variálok, de... Szerintem a igen, texture resolution az jó. Shadow high, medium, igen, off high. Ray tracing az nem kell. Az amúgy sincs bekapcsolva. A DLSS-nek örülnék, ha nem lenne. Na jó, hát nem tudom. Nem a legszebb így. Anderson. Minden olyan elmosódott távol. Tehát ami távol van, az elmosódott. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some, organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Akkor most vagyunk azon a helyen, ami volt ott az elején? Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Tipikus városiak bejönnek a izére, tudod, és akkor a sheriff hogy maguk városiak. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Azok szerint mehetünk. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Szóval, ha tippelnem kéne egyébként, akkor ami ez okozza, ez a DLL-ás render resolution-ös, ezt, hogyha én full screen rakom, a gémet, és
Az a baj, nem lehet kikapcsolni. Pedig ez egyébként baromi jó lenne. Szerintem. Jót tenne a játéknak, aki lehetne. Na mindegy, mert én azt veszem észre, hogy amikor mozog az ember, ugye akkor így minden, ami távolabb van, az így sokkal elmosottabb. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Ez az én váram, az én fejem, az én váram. Ez az én belső dolog, ahol az üggyel kapcsolatos nyomokat, meg ilyesmi. Tehát ez úgymond ahol a megszerzett tudást, mint ami eddig ilyen dosszékba szokott lenni játékoknál, stb. Megnyomsz egy gombot, ugye, hogy ahol a bizonyítékok meg minden van. Az így van megvalósítva itt a játékban konkrétan, hogy amit eddig tudunk az ügyről, meg stb. Azt gondolom, akkor itt lehet megnézegetni az előző gyilkosságokról, amit tudunk. Igen. Ja, és akkor ide rá lehet zoomolni. Az adott dolgokra. Igen. Aha. Zsír. Szia, Lorcsi. Szóval én oda föl akar... és akkor így is tudok. Victims, akkor azt mondja az áldozatok. Ez volt az öreg, nem az a végén. Akik voltunk. Gondolom ő volt az első áldozat. Szóval ő vele voltunk a játék elején szerintem. Percy Wolfie, nem tudom, Wolfie szerintem. 2 hete találtuk meg. Igen. És ez Murder Method, ez az, ami velünk történt, vagy akkor azt gondolom, hogy ő róla a kép. Killer profile. Aha, jó. Ez a térkép, amit megtaláltunk, és akkor gondolom itt lesznek majd nyomok. Mármint amiket összegyűjtöttünk, és akkor itt lehet majd elgondolkodni, meg legózni. Jó. I see you're already hard at work, Anderson. Close to So visiting the mind We're place just getting does not started. pause the game. Let's head down the hill to the crime Tehát scene. nem állítja meg a játékot, ha én ezt benyomom, ilyenkor ugyanúgy megy a játék. Tehát, hogyha megtámadnak, akkor megtámadnak. Ez az, amit elgondolkodnál, de ettől még a játék megy folyamatosan a háttérbe. Szóval ezt akarja mondani a játék, hogy ez nem egy pauz dolog. Oké. Menjünk Max Payne-nel. Nyomozzunk. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson. Nem is you're Casey, a Max. better detective than I Max. Hív am. You crack Maxnek. cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Ez az Real utolsó funny, ügy. Anderson. Sose ez lesz az utolsó. Nem mondom, hogy van 60 FPS-ünk, Stairs de are ez a out. DLSS-ének én You ezért nem okay to szeretem. jump Hiába down? van Full HD-re benyomva. That old. Ugyanaz, mint a izé. Látom, hogy a távolabb lévő fa izé, mert mit tudom én, nem olyan szép. Egyébként szép a játék, csak... ezzel nem lámpa. F-fel kell ugrani, wow. Szóval szép a játék, hogyha nem mozdulsz, meg közelre nézel. Kár, ezt a DLSS, nem szeretem ezt a DLSS cuccot bekapcsolva tartani. Na mindegy. Ja, de nincs meg a 60 FPS.
Itt még annyira nem zavaró, mert lassú játékmenet van. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like Nincs home. kapucnél ezért kabáton, FBI-os kabáton. Ez szomorú. If they did, next coffee's on me. Nem tudom, közben azért nézzetek, hogy nincs valami gyűjtető cucc. Egy, ami rohadtul zavar, kurva közel van a karakter. Én most átmentem másik izébe, irányba. Azt hittem, hogy ott valamit lehetne gyűjtögetni, vagy mit tudom én. Szia tipcsi. Hey! Csá. Ez a másik izé? Deputy Thornton, I Ja, take Deputy it. Thornton. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. A másik felügyelő, aki nem a sheriffnek a, hát gondolom a segédje, So, aki dumált hozzá folyamatosan. huh? FBI! That's so cool. FIB! Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Let's just see this Fura ez body, walkie-talkie, ami shall van a we? rendőrökön, folyamatosan be van nyomva. Mármint, hogy folyamatosan hallják egymást, mert az előző izénál is folyamatosan, amit ez... vagy amiket dumáltak, a két FBI-os meg a sheriff, ő hallotta, most meg fordítva is Found him on izé. the table. And we didn't touch nothing. Fú, itt látni lehet majd kukust is. Stuff. Csak azért, mert nehogy aztán itt a YouTube meg a izébe sírjon, van streamer mód. Ha kukus látunk, akkor lehet, hogy izé lesz. Gondolom erre nem gondoltak. Már a pucérseggű szaladás is az elején egy kicsit furcsa volt, de úgy látom, hogy nincs streamer mód, tehát hogy akkor ez annyira nem hiszem, hogy... Bár hogyha mondjuk Outlast-ba a logópöcsökkel lehetett You owe menni. me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Próbálok úgy állni, hogy ne látszódjon. Szóval igen, Step 1. ott a szív. Examine the corpse. Ott a szív, igen, ezzel a bácsival voltunk az Body elején. is positioned on the table. Ritualistic. Fú, ez ennyire nyomozós lesz. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? És akkor ez egy teljesen új nyom. Mármint, hogy értem. Tehát, hogy mármint az új. Akkor ez nem az a bácsi, csak hasonlít rá, akit ott az előző ügyekből maradt fönn. Ez egy teljesen új ügyként van. Akkor ugye nincs összeköttetésben még egyelőre. Igen. The killer left the heart right next to the body. Megmaradt a szív. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Igen, izéval van kikötve. Ugye ez a... Na. Ezt el akartam mondani. Mi a bánat a neve? Nem gumipók, hanem a... Azt tudjátok, mire gondolok? Na mindegy, ti is látjátok, hogy mi a izé. Nem heveder, amivel le szokták kötni az árut. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed.
Nah. Hogy mi? Most nem lehet. Most ez nem, vagy nem jó a sorrend, ahogy kirakom, vagy mi nem tetszik? Mert itt ki lehetne rakni, gondolom, a sorrendbe, hogy... Most jó. Nem mindig egyértelmű. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Who is our victim? Who Ki killed az him? áldozat? Need to find more clues. Valami... Large amount of blood on the table. Igen. The victim died here. És akkor the victim, the killers, azt mondja, heavy blood splatter on the table, ez az áldozat. Nincs valami egyszerűbb, hogy úgy odarakja? Tehát mert hogy ez így várjál? Hogy ez így. Az a baj, nem tudom, hogy hol... Doesn't look right. Nem tudom, hogy hol érzékeli, hogy hova teszi. Mert itt is, amire oda rakta, az fél év volt. Szóval nem tudom, hogy utólag akarja rakni? Utólag kéne, nem? Vagy most a vonalra kéne még rakni? Szóval nem tudom, hova akarja, hogy rakjam. Jó lenne valami izé. Szóval mondom, ez lenne az izé, de hát most na mindegy, jó? Az a baj, nincs új nyom azóta. Azt mondja goal, azt mondja control. Gyilkosról meg a izé, oké. Was he killed here or brought here after? Még itt vannak For nyomok, igen. display. Multiple people were here. Multiple killers? Több gyilkos. Ennyi nyom van, összvisz. És mi a harmadik nyom? Maga a lábnyom? Hogy az külön lábnyom, és akkor az külön nyom mi? 2, 3, oké. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. Nightingale. He came to town about 13 years ago. And I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, Ő and is sister. FBI-os volt régen. Akkor az áldozat, igen. Kiderült, hogy ki volt, azt mondja, ugye ez a... Oh, I sure do. His name És, is Nightingale. és így el is mondja, hogy mi He volt. came to town about 13 years ago. I haven't heard a word 13 about évvel him ezelőtt since. érkezett a városba. Until Akkor now. vannak a izék, azt mondja, hogy a... Think. Hát tinkelek, bazd meg, de... Tehát akkor ide kell rakni, ja várjál, akkor rá kell rakni a izére, és akkor oda rakja. Jó, oké. Rájöttem a mechanikára, nem a Indicating multiple killers. madzaghoz kell rakni, hanem rá a izére. Quite the party. Azt mondja, igen. Igen. Ez mind még csak kérdőjeles, de valami még kell az áldozatról. Did they plan for the murder to happen here? Ja, ott van még a 4. Tiszta nyomozó vagyok. Így keltem a fel. Someone was drinking beer. They spent time here, Buli volt. waiting. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Egy kamera tripod.
Ez is itt maradt, mondom, ahogy lefilmezték, vagy valami ilyesmi, ugye? Kicsit furcsa, eddig nincs ilyen nagyon elemvékes hangulata. Inkább valamint egy teljesen másik játék lenne. Azt mondja, for later, ez későbbre van. Akkor még valami áldozati izé még kell. Ha várjál, akkor lehet, hogy a izé mond róla valamit a haversrác. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the Ja, pattern. hogy eltűnt. Makes me wonder what Ez was a going on Nightingale, ez that year. nem... Probably something this town wants to forget. Nincs hozzá kapcsolatban ez, hogy az első rész, az vagy nem emlékszem rá, hogy volt-e ilyen nevű szerep az első I részben. think that's everything. For now at least. Nightingale. Anything clicking yet? Mert hogy ugye, hogy Not 13 sure. évvel ezelőtt eltűnt. Need to think about it. Azt hittem, hogy... Akkor rosszul értettem, tehát hogy eltűnt a 13 évvel ezelőtt itt. És most, hogy újra előkerült. Ha jól gondolom. Mi Oh, I volt sure itt? do. His name is Nightingale. Nem He hallott was senki FBI. 13 He came évig to town erről az about emberről. 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Tehát, hogy Until now. akkor gondolom, akkor most, hogy így előkerült. De a sheriff megismerte. De itt írja, hogy az FBI azt mondja, hogy went off the deep end. Ugye most a beszélt róla, hogy sokat piált, meg hogy képzelődései voltak, blablabla, és ugye, hogy kirúgták az FBI-t, ezt mondom, hogy az ők az FBI-tól 13 éve jött el, és azóta nem hallott róla senki, tehát nem, vagy nem látta senki, hanem ebbe a városba jött, szóval nem kell túl gondolni. Szóval igen, szóval Robert a lényeg, hogy Nightingale, FBI-os volt. ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Mentális problémákkal küzdött, igen, oké. Pia meg a tripod. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. De itt írja, hogy he's been missing, tehát hogy eltűnt Why 13 here? évvel ezelőtt, de hogy... Why now? Na várjál, most így... Profiling. Nem emlékszem az első Get into részben the volt ilyen subject's nevű head. szereplő. See what they saw. Jó lett volna egy Feel összefoglaló. what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Bár az ellenhez máshogy fog kapcsolódni. Szerintem profiling. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. 13 He end up here. Hogy végezhetett? Akkor csak eltűnt. Akkor jól értettem először. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Na most a csaj nem tudom ebből, miből tudta meg most így mentális izéból, hogy ugye a folyóból jött ki, mielőtt meggyilkolták. Ugye ezt láttuk az elején a játéknak, amikor még irányítottuk a csávot. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something.
Oké. Gondolom ez ilyen elmélkedés-szerű dolgok. Azt mondja, hogy... Igen, ezt tudjuk. Ez is olyan hangzik, hogy from the lake, that is, but why now after 13 years? Tehát, hogy így... Miért volt a víz 13 évig? Vagy na, szóval értitek. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Dimenzió kapu, Sounds én good. mondom. This way, right? Right. Dimenzió kapu, időgép a lake. Én mondom. Dimenzió kapu. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? Imádom Max Payne Nightingale hangját came még up from mindig. that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Már csak azt mondom, amikor lassú be az idő, azt lövünk szét mindenkit a They were bánatba. waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. Most kedvem lett Max It's Payne-ezni. not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty Itt föl lehet complicated to menni. me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. Hajószal idő van. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. It is kind of creepy, though. Ilyen nagy luk. Az elemápa jó sokat világít amúgy. Csak mondom. Van valami There's a piece of papír. paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. Makes no sense. Nem emlékszem, hogy ilyen helyről jöttünk volna ki. Csak mondom. Bár lábnyom. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Hát ez az. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Nem kéne egyébként ezt így kesztyűbe megfogni, vagy valami? Lines scratched out and edits added with a pen. Ha már nyom. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. Vagy ellenírása. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Ez konkrétan Someone igen knew they were ellenírja here. ezt az Someone egészet. playing a game with them. An invitation. Mármint ahogy, How could they olyan, not mintha ő accept? írná az egész Even if they knew sztorit, what amit itt most átélnek, ugye? Az első részben is ilyen zavaros volt, meg kavaros az egész. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. Anything else here? Hát gondolom, még lehetne nyomozni, nem? Vagy... Page, azt mondja, itt van még valami. Ez az írás, amit találtunk, igen.
page in the woods. A story about these Ezek ilyen events. főnyomót gondolom. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Hogy mi? Valami van a testébe? Ezt meg kéne néznünk? Ezt most jól értelmeztem? Meg mi van arra, merre föl lehetett menni? És ha én ezt itt meg akarom nézni. Hát, I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Hát, ha van itt extra nyom. Arra is lehet menni, van a házba. Haló? Oda nézze, ott a mécses. Tesco-s mécses. Halottak napjára. Ennyi. Kajak nincs semmi. Hát azt hittem, legalább lesz valami jó. Becsukom, azért bunkók nem vagyunk. Ez most micsoda? Hogy ez valamit elrejtett magába. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Vissza kell menni a testhez. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Majd nézem, mi van erre. Csak visszatalálok, nem? Túl sok fele lehet menni. Lefele kell mennünk. Itt találkoztunk, nem? Várjál most, de nem ide volt kikötözve. They left a lot of garbage. Not the fastidious type. So many shit. Welcome back, Anderson. Ez hol volt az írva? Aha. I'll be back in a second. Roger.
Na most várjál. Azt mondja mögöttem, de hogy hol mentünk itt? Nem tudom, hogy hol mentünk ide hátra. Körbe kellett menni? Mit találkoztunk a rendőr, nem tudom, erre mentünk? Itt még nem lehetett elmenni oldalt, nem? Vagy el lehetett menni oldalt? Más, mert ott a másik oldalán van a hullala, nem? Itt van, Jóska. Did you get lost, Anderson? Dehogy is. Hey, you made it back. Good. Mondtam, hogy megyek I hope you nézelődni. didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Na, azt bele nyúlhatok, vagy... Most beszélgetnünk kell? Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Ja, hogy fölboncolják, Well, akkor le kell sure, vinni a but the coroner testet. won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the Bookers at the Oh Deer Diner in Fú, town. akkor boncolni is kell. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Érdekes lesz. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Nem fura, hogy F-fel kell nyitni mindent. Nem pedig az elvel. Ugye ráfeszült erre az ajtónyitásra. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the Menjél előre, task, Max. but hopefully the sheriff will be more helpful. Hogy biztonságosabbnak érzem a dolgot. Doubt they see much stuff this Ha valaki meg akar ölni, vagy kidől egy fa, akkor előbb Maxra essen rá. Tudom, Max, nem Maxnek hívják, de... Ettől még ő Max Payne. Most érted, milyen világos lett. Még ki is sütött a nap. Előbb már azt hittem, hogy este lesz. Hát ami itt megy időjárás, az most kb. Olyan, mint kint. Amúgy. Csak sokkal jobban esik kint nálunk. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why miért take ugrott out le? his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Azt hittem azért fordul vissza, hogy fölsegítsen minket. Fölugrott, azt leugrott, hogy fölugorasson még egyszer utánunk. Gyanús. Segünket akarta nézni. Tuti. Shortcut key. Milyen jó, nem? Kaptuk a kulcsot. Gyerünk Max. Merre megyünk Max? Arra megyünk? Biztos? Az tanúsvény volt, mi? Én nem fogok most sprintelni, meg így nem fogok sietni, ráérünk. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Megjöttünk a mi kis városi autónkkal. Nekem kell vezetni? Ez jó lesz. Ez I cutscene. can't get that manuscript page out of my head. Na hát az első nyomozásunk megvolt. I've never seen killers reach out Azt so hiszem, nem directly gondoltam, hogy nagyon nyomozni kell. before. Kicsit darabosan. Impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. Kicsit I lemaradt wasn't a sure about felirat. taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Semmi van.
Need to swing by the lodge to Szarvas get anything from fesztivál the van field a office? városban. No, I'm all set. I'll park there anyway. Azok ott I mik? want to walk to the diner. Get a Sörnek feel for vannak town. beöltözve, vagy minek? Vagy molyítónak? Hát igen, ez a város, ez az a város. The diner's just up the waterfront. Azt Shouldn't hiszem, keep the ahol sheriff jöttek and our ellenék witnesses is a waiting. feleségével ugye az elején. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. Én most azt értem, hogy Not enough. That's how much. Never enough coffee. Oh, that rich, bittersweet nectar. Get in it, coffee ez az world. Oh Dear Dinner Yeah. reklámarc, így, Now. Jesus, Charlie. de amúgy ő mi? Man, Mármint, everybody's sweating in these suits, isn't it? mármint minek vannak ők beöltözve? As I am. Én azt hittem, hogy dezodornak, de hogy így ez... Aztán azt hittem, hogy valami kávés termosznak. I'm in hell. Swambass City. Change of topic, please. Come get... Relocate Coffee World. Ez kávés? Ja, ez ilyen termosz lenne? Mármint, tudjátok, ami melegen tartja a kávét, izé termosz? Coffee World. The thrills Jézus. never end and the coffee never stops pouring. Now it's 10% Mármint, hogy senki nem akar még ennyire eladni kávét. Get your thermoses ready for winter. I could use the thermos right now. Ezek azóta is próbálják fölrakni a You and me both. papírt. Hát micsoda lelkesedés van a Szarvas Fesztivál kapcsolatban. Oh dear. Cute. Hát oh dear, így van. Coffee World. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. Ez már I got hanyadik? you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Ja, ez a izé csávó, mondjátok már ki. A Quantum Break-es csávó, aki főszereplője volt a Quantum Breaknek, aki volt a Gyűrűk Urában is az egyik Hobbit. Vagy az nem abban? Nem, várja, az másik. Vagy abban volt? Legutóbb most a izében láttam. Nem tudom, mi a neve a srácnak, a színésznek. A Boys-ba volt a... Aki csettintésre tüzet csinált. Meg a Quantum Break-ben volt a főszereplő. Nice to meet you, Sheriff. Az is I'm remedi set for coffee. játék. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. Nem This tudom, is hogy Agent ez Alex is volt. Casey. Nem ő volt, Tim Break. csak keverem, nem a And let me just say, volt. I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Kevertem a izéval a Lostos gyerekkel. Az volt a izében, a Gyűrűk Urában. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like Aki játszott a Quantum suspects. Break-kel, meg tudja ízni, azt tudja Mulligan and Thorpe megcsába. are still on about Meg a that? színész nevét is biztos No, tudja. no, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your Nem time. Casey, Max. Isten verje már We've meg. looked through the case files you sent Hát over, most Sheriff. mondjátok meg, hogy nem Max Have you had Payne. many people besides the known Egy az egyben Max Payne még a victims hangja go is. Tudom, hogy missing? kiről mintázták Max Payne-t is, de meg But hogy it's őt is slowed down erről since Colin Lake ezélták was mintázták. fenced Ez Max And then Payne. guess. Missing person cases A hangja spiked is az. around 2010. The fence was built just after. Kész. Max Payne. Yeah, Azóta FBI-os lett. exactly right. De milyen kurva jó meg van csinálva. Can't believe that happened. Mármint, hogy mennyire kibaszott hangulatos. He's sick. Come on, Ed. Have some pie. It'll take your mind off things. Tök, hogy a fénybe jön ott az ülőkére, meg minden. Ez jól néz ki. Hello. Csá. How can you be so calm? Corpse is a part of the job. Can't dwell on it too much.
Hello? FBI-osként én meg bejöttem nyomozni. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Ha ilyen rézi szőrszálak vannak az elején már ott a... Látod azt? Látod, amit én? Kurva én. Bejöttem megsimogatni egy random halott szarvas fejét. Szomorú az élet. Prideful map, igen. Tök jó. I need a Lakatos. tool to get this open. Nem. Be kell törni, bazd meg, majd milyen kemény már. Das is Buddy. És itt se látszott a tükörbe. Lehet pössönteni? Nőkkel sose lehet pisilni a játékokba. Csak mondom. It won't open. Hello. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and Piketisztek. decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. Valamilyen We're not pitem. charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Na most Ellen is eltűnt Perfectly itt? legal. Az, hogy nem emlékszem az LMV2, vagy az LMV-nek a végére, hogy mi volt. Ott a feleségével volt valami, mit tudom én, de hogy Ellen is eltűnt volna. Nem emlékszek rá. Ezért lett volna jó, hogy vagy újra végigjátszanom. Vagy lett volna itt az előző rész tartalmából összefoglaló. He was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of Akkor ők voltak fönt, akik meglátták. And then we bolted and called the cops. Szóval ők ketten voltak fönt, amikor a Dagi faszival voltunk. Ugyanis a végén megölték, és utána lehetett látni, hogy valakik meglátták a kivégzést, ők voltak ketten. És most ugye elmondták, hogy mit What láttak. makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. Valami kummantás volt. Láttad? Mert valamit még találtak, vagy valamit még tudnak, de nem mondtál. Szia Tipcsi itt a YouTube-on is, hello! Szóval valamit tudnak. The cult of the tree. What aren't the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. De ez most így honnan jövünk így rá erre, hogy most... Hogy... Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Tehát oké, hogy valami... Tehát ilyenkor tök jó lenne, ez úgy működne, hogy valamit elhallgat, mert ott észrevettem én is, ugye, hogy mondta azt, hogy hogy nem mondd el, stb. Honnan tudja most ez a csaj, például ebből, hogy így gondolkodik, hogy egy nyakláncot talált. Tehát nekem ez kicsit furcsa, hogy ez most így honnan jön, hogy honnan tudja, hogy mit talált. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth.
Okay. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Ez az, hogy honnan tudja a csaj. Told you not to keep that thing, Timmy. És honnan tudja a csaj? Thanks. Anélkül, hogy This elmondta could volna. prove to be helpful. Meg ez is nyaklánc. Nyom, azt így fogdossák kézzel. Nem kéne ezt becsomagolni, vagy... Oh God. Saga Saga. As I live and breathe. Az Anderson szaga. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Megfulladt. Your daughter. A lánya. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on Nagyon TV furcsa all dolgok the ezek. time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Tehát a nő most azt mondta, ez a Rose, hogy ugye ismeri, tehát név szerint köszön neki, tudta, hogy hívják. Ugye, és akkor meglepte az a nőt, hogy meglepi azt, hogy ide visszatért, miután ami a lányával történt. És ő kérdezte a csaj, jó, közben valami belement a szemembe. Azt kérdezte a csaj, hogy mi történt a lányával, stb. Hogy belefulladt a tóba, mert megfulladt. És közben a csaj, a főszereplő csaj, akivel vagyunk, ugye az így abszolút nem is vágja, hogy mi van. Tehát ez olyan, mintha minket itt ismernének, meg történt volna valami olyan, amit mi nem tudunk. És ez a Rose, ez azt mondta, hogy biztos ilyen traumás hogy elnyomom magamba, hogy nem emlékezzek rá, blablabla. Közben a csaj meg valószínűleg tényleg nem emlékszik rá. Szóval kezd érdekes lenni, hogy mi van. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Fura. Looks like we're dealing with a cult. Szóval, mint a csaj lett volna már The itt. cult of the tree. Közben meg elvileg nem, ugye? Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? Remélem Max Payne nem nyírják ki nagyon hamar. Kezdek fosni. Nem tudom, hogy pisztolyunk van. Remélem. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Fontos vendégek vagyunk az FBI-tól. Have a good one, Sheriff. Komolyan mondom, amikor FBI-os van, bazd meg a falun, teljesen oda vannak meg vissza az emberek. Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Szóval elvileg Ellen is eltűnt. Legalábbis ugye ezt mondta a csaj. Nem tudom, mondom, hogy egy kicsit olyan... Össze kell rakni fejbe meg a sztorit. Most fogunk boncolni. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Na várjál, akkor ő a sheriff, ők pedig a segédek. Azt hittem pedig, hogy ő a sheriff. Akkor ő a fő sheriff bácsi. Egyébként annyira hangulatosak, baszki, ezek a kisvárosi, maga a kisvárosok, ezek az amerikai kisvárosok, meg ezek a kis rendőrségek, stb. Tök hangulatosak. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget.
Megszedj egy kis aprót, hagyj vegyek egy kis csokit. Kívános vagyok. Nézd már, hallod, az ott fönt. Hülye vagy, az ott fönt. Az Tesco-s chips. Halljak meg. Az Tesco, ugyanígy néz ki a Tesco-s chips. Ugyanez a felirat rajta, ugyanígy a kép, meg ugyanígy ezek a színek, hogy így változik, barnába a zöld, izé. Az Tesco-s chips. Beszarszgetsz. Ezt 200%-ra nem elem fogadni, hogy az Tesco-s chips, nem bírom kimondani. Most keressetek rá. Full így néz ki. Van pisztolyunk amúgy. Hú, izé, inventory. A kurva élet, izé, Resident Evil-ös inventory lesz. Az kemény. Hát az infláció Amerikába is beütötte a fejét. Mondjuk már régen ettem ilyen chipseket, ilyesmi, stb., de 100%-ra nem lehet fogadni, hogy az onnan van. Tesco-ból. Hello, hölgyem. Kicsit rémisztő a feje. Mármint, hogy olyan, látjátok így most olyan creepy, nem tudom, látszik. Elég creepy. Nem pislog, csak mondom, azért creepy. És még bonzizéjuk is van termük. Okay. Let's take a look at our patient. Próbálok megint úgy állni, hogy ne lássuk a kukusát, hogy nehogy aztán a Twitch azt mondja, hogy itt izék vagyunk, csúnya perverzek. Remélem nem kell nézni a kukus boncolás közben. Jó, így azért nem látszol itt csak a bozont. Fú, most boncolnom kell. What was the cause of death? What other clues can the body give me? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. Védekezés nyomai, igen. Aha. They did leave something inside his chest. Azt akkor mi lesz benne? There's writing on here. Can't make it out. Writing? Szívre van valami írva. Oké. Ez akkor az új része, a boncolás. Mit tanultunk a testről? Kezdjük a kisebb dolgokkal. Védekezés nyomai, felpüffett láb, meg olyan, mint a tetkó lenne. Istenem, kijebb jövök, mert nem tudom így rárakni, szóval tessék. Most miért nem jó? Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Akkor ez külön fejezet? Doesn't add up. Ez külön rituális írás, meg ezek a tetkonyomok, oké. Okay. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down.
Ez egy új akta. Ja. Yes. What kind of code? Code symbol. Nope. Ahogy nem. Jó, ezeket tudjuk. Kukus van. Kitakarom az egér. Ja, nincs egér. Ez is kézzel fogja meg, nem? Nem azért a két fülére, de nem kéne ezt... Nem kéne ezt kesztyűvel megfogni, vagy legalább valamivel, és belerakni egy zacsiba. Nem akarok belekötni. Nem vagyok FBI-os, de... Light hurt them. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Most így eltűnt. Ez tök normális. Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Fogalmam nincs, mi történik. Tehát a sheriff pulla up, és most kinyír mindenkit. Didn't see her. Could not see into bright light. Olyan, mintha most a izét a Ellen Wake-nek a könyvét, ahogy írja, abba lennénk. És ugye, ahogy mesél, az történik. Ilyen érzés van. Hogy amit Ellen ír, azt látjuk. He's coming. No weapon. Hogyha nincs hozzá. Rálőttünk. He's coming. Need to be in the light. He can't see me in the light. Aha. Tehát a fényben nem látja. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Fényben nem látja. With me safe heavens, we restore some of your Gotta move. Now. Eltűnt a fény. Várjál, ez most így nem volt jó, eltűnt a fény. Fuck. Várj, ez most túl sok információ így egyszerre. Próbálom a sztorit földolgozni. Agyilag. Ezt el lehet nyomni? He's coming. Need to be in the light.
Gondolom, akkor arra kell majd mennünk. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Gotta move. Now. De érzékeny. Az egész. Vanished. Okay. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on? Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. Ritual. Saga would learn how. Stop the monster. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Jó, ez meg zene. Ezt be lehet amúgy itt nyomni a zenét? Csak mondom majd, mint hogy így. Ja nem. Azt hiszem be lehet nyomni a zenét. Na hát az itt akkor jó rendet rakott. There is no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. Ja, az meg a másik, hogy He csak így seemed eltűnt. anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Mint a kiírták volna. The victim of a ritualistic murder A játékból. turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Oké. Ez elég egyszerű volt. We heard gunshots. Y'all okay? Ha jó késéltetek le. Sheriff Breaker Megbeszéltük disappeared. itt. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down. Csóri csajt You is, two hogy handle things megölték. here. We need De to mit get ő back to sárgult Cauldron már Lake be? immediately. Fuck me. Már besárgult. És hol van a That's dagat? terrible. We'll do what we can. Amúgy. Mármint, hogy senki nem feltételező, hogy mondjuk mi öltük meg őket. Hát ő már besárgult. Ő is meghalt, meg a másik izé is meghalt, és senkinek nem tűnik fel, hogy nincs amúgy. Na mindegy. But that's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead.
Szóval nem furcsa nekik, hogy nincs ott? Yeah, right. Well, that's all crazy talk. Én azért biztos rákérdeztem volna, hogy baszki, ki az a kézé, vagy mi történt? Ti voltatok ott, akik életben voltak, másik két rendőr meghalt. Mindegy. Én biztos rákérdeztem volna, hogy akkor jó. Amúgy milyen nyugodt mindenki. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Ez ki előbb bujkál, vagy azt a csávót nézi ott, aki szintén nem tudja, hogy hol... Úristen. Mercedo won't roll over on the issues. Ennyi bolondot. Jó, szóval senkinek nem tűnt gyanúsnak az, hogy két FBI-os megjött a semmiből, majd lementek a izéba, és két rendőr meghalt. Plusz a sheriff eltűnt. Jó. Lehet, hogy én gondolom, csak egyedül lesz furcsának. Még az LMV első részének az elején, mikor bejött a kompal. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Hát körbe lehetne még gondolom a város nézni, tehát most a sztorira vagyunk ráfüggve. Úgyhogy megyünk, amit csinálni kell. Rinse and repeat. Clock out, get a beer. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex, Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Némi összefoglaló volt, de hát ez elég felületes. A szív. The page says Nightingale's in something called an overlap. We need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed.
Ja, The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. És persze este kell visszajönni. To solve the case. Mármint amikor megy le a nap meg ilyenek, szóval akkor a legjobb nyomozni az erdőbe. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do Hello. a damn thing. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater, Saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Ja, hogy ő akkor ilyen norvég vagy My mother made this sweater for me. How do you know? Neve. I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. No. I don't know much about them beyond that. Csajas svéd. The sweater is just something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't nor run through a garbage can. Ja, úgyis a mosómedvék aranyosak. That's all I've got for the moment. Na. Let's get to the murder site, Casey. Kibeszélgettem magam. Mondjuk ő is oda jöhetne beszélgetni amúgy ilyenkor, nem? A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Én inkább már világítok. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Monsters? Overlaps? Rituals? What do you make of all of this?
The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Na. Szóval ott van a rajza izéba. We've seen this symbol before. Good Ugye a eye. nyaklánc. Nyakláncon volt. Kukában nincs beledobva valami? Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Kövessem. Én követtem. Amivel akadtam. Na és ezeket a lábnyomokat eddig nem látom. Into the water. Where'd you go from here? I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. Ez egy annyira egy mocskos egy dolog egy ilyen horror játékban, hogy rohadna meg. Pont akartam mondani, hogy mi a bánatot kéne látni, erre beleugrik az arcomba, bazd meg. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's Ladle? Nem tudom, hogy ez miért jó a zene. Miért van ott egy lyuk itt közepén? De bedughatod a fejed. What is that? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it.
De nem mozog a flashlightom. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Na várjál, mert már sok nyom van. Ez footprint. Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well. És azt nem tudom, hogy ez ide jön? Nem oda. Is Witch's Ladle the doorway into the overlap? If so, that's where I'll find Nightingale. I need to find the witch's hut. Na jó, és az hol van? Jó, ott. Ez az, amit elsőnek néztünk itt. Ja, arra van, csak most kell fölnézni. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Fuse kéne. Keep checking in. Roger. Itt már voltunk. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. És a fuse lennék, akkor hol lennék? Gondolom itt. Hát gondolom akkor gondolom ott kell, hogy legyen. Gondolom, fuse. Megnézzük. Szia, jól fut-e? Látod jól? Aránylag. Szó. Nem tudom, hogy én itt fogok találni másik fuse-t.
Itt mit kéne nekem látni? Ez egy új kész. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Ja igen, mert gondolom akkor itt kártyáztak meg izé. De tök, hogy itt is voltunk már, csak sztoriban nem tartottunk, ott így nem volt információ, vagy csak nem vettem észre. Ja, meg erre nem néztem el. Azt néztük már. Nem tudom, honnan fogok szerezni fuse-t. Itt van egy lezárt cucc, meg itt van point of interest, tehát még valamit nem találtam meg szerintem. Nem mondom amúgy, hogy ez a lámpa nem zavaró kurvára egy picit, mert olyan kiégős a kép tőle. Elvileg fuse, akkor lehet, hogy ott kell, persze mondja fuse box. Akkor lehet, hogy itt lett volna, ezért mindig, akkor visszamegyek. Csak azt hittem, hogy a generátorba lesz. Itt volt a ház. This fuse is busted. Azt nem jó neki, vágod? Az mi? Elem? Aha. This one looks good. People should really stop littering though. És a fuse az itt van kint tárolva. Is that a kid's lunchbox? De valamit? Jó. An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective.
He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Weapon upgrade. Texturák kicsit lassan töltenek be. És akkor a... Jaj, aha. Hát egy ilyen izém van. Sokra nem megyek vele. És persze este kellett nekünk ide visszajönni már megint. Kint volt a fusebox kint. És most azért, hogy ez az egy égő égjen. Hogy itt lehet menteni. Oké. 1 óra 40 perc után végre mentünk egyet. Tehát akkor ez ilyen safe place. Sételelet süti az asztalon. A süti. Süti, vagy lángos. Azért, mert világít a lámpa. Making progress. Akkor gondolom, itt lehet menteni, friss kávé. Nagyon jó. Úgy érzem, sokáig kint leszünk. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Case closed. Szura. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Doesn't make sense. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Oké, és az most hogy szerzem Nightingale's vissza? heart disappeared from the morgue. Where is it now? Hát, nagyon jó kérdés. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. És ez egy újabb ügy. Nagyon jó. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Hol van a szív? Kitalálja el. Close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart.
Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Ez mit keres ott a szív? Oké. I need to check the general store for the heart. Most oda megyünk vissza, ahol voltunk. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Ez tök egyébként majdnem 2 órát játszottunk, úgyhogy nem is volt mentés. Az egyik frigóban van a szív, azt mondták. A kurva szarvas. Hogy micsoda? Like Nightingale. És ő itt lakott benn? Ott van a szív benne. Érted, The text on ellopta? the heart is clearer now. Legible. Igen, csak az nincs úgyse. Case. Ide is van valami cuccunk. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Ahogy kisütött a napként. Wow. Most erről új akta lett? Ezt már egyszer megcsináltuk, nem? Hogy ez ilyen összefoglaló, amiben már minden benne van? Nope. Szerintem ez ide valahol föntre kell. Sure. Sounds literary. But what does it mean? Okay. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Ezt is csak úgy simán kézzel megfogja. Vágod a szívet. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Még inventory hely. Pukka.
Várják előző. So check with Lady Fortuna at the corner. A counter. Hülye vagy corner? Counter. Lady Fortuna counter. Found the heart in the fridge. Just like the page said I would. Which scene? Ez akkor ahol meghalt, oda kéne raknunk? Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay, okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. Hogy oda kell vinni, ahol volt az a a fánál a cucc. Azt akartam. A Witch Sings, de hogy melyik, de hogy hol a háznál, de ott nem volt ilyen. Meg itt még mindig mutatja, hogy van még valami, ami még ott volt, ami nem lett kinyitva. Hát gondolom a kódos cucc, nem? Itt nem hiszem, hogy volt kód. Meg az ajtó lett berobbanva, konkrétan ami zárva volt, tehát ott a kódos van csak akkor. Akkor jó. Most nincs semmi ettől függetlenül, nem tudom hova kell menni. Tehát gondolom tehát ezzel van még mindig bekarikázva, bár az ugye a gyilkosság helyszíne, szerintem is oda kéne vinni. Csak nem tudom hova. Ez hol volt? Volt, ahol a izét megtaláltuk. Ott van. Akkor igen, azt kerestem, ahol a fa volt, ami ilyen rés volt rajta, értitek?
Az ott volt a boszorkányháznál. De lényeg, hogy akkor most már megvan, és akkor itt bekanyarodunk. És ilyen safety hely. Lassan tölt be a térkép. Na jó, hányan jöttök már? A kurva élet. Maradt egy lőszerem. Kicsit itt a heal meg ez a izé, kicsit furcsa. Elvileg a fénybe tudok fizelni valamennyit healelni. Nem. Úgy tűnik, mintha nagyon nőne a heal. Szóval még mindig nem tudom, hogy oda hogy jutunk. Hát... jelölni nem igazán, szóval itt most megint visszajöttünk, de akkor vissza kell jönni, hogy itt ide hogy jutok el. Nem nagyon megy fel az életem. Gondolom, hogyha nagyon lovos, akkor följebb menne. Igen, most itt jó helyen vagyunk. És csak elolvasni, vagy ide kell valami. Oda kell a szív. Nagyon fura. The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the Heart Witch. Show me the terror. Egy lőszerre kell megölnöm mindenkit majd. Most itt.
in the overlap. Are you still on your way? Casey! Casey, do you read me? Fuck. Okay, Saga. Going in solo. Logan? Logan! Where are you? What the fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. És most hol vagyok? Sheriff Station, Undiscovered Map. Jó, hogy ide nincs map. Innen jöttünk. Hogy innen jöttünk? Na, ennyi volt. El is tévedtem az első 3 méterbe. Nem tudom, szerintem innen jöttünk, nem? What was that? Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. Loopol a hely. És van egy lőszerem, engem az jobban zavar. Zene van. Az a baj, egy lőszerem van, és zene van. Egy lőszerem van. He's here. Nightingale. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Ajaj. Nightingale's badge. Ezt tudjátok mit jelent? Valamiféle boss fightot. Adott lőszert, meg kiét a játék.
lenne a lagúrban. Elég furcsa. Eddig a game. Amikor nincs amó, akkor... Nem nagyon van utánpótlás. Na jó, megpróbáljuk. Még egyszer. Céltudatosabban egy picit. Ezt értem. Ilyenkor hogy tudok úgy gyorsan healelni, hogy... Mert meg kell álljon, hogy healeljen. Szóval én ezt nem értem, ezt a healt, hogy miért nincs valami gyors gomb, hogy healeljen. Hogy előszedje a healt. Mert az kiégett.
Holy fuck. Szóval, hogy maga a fighting rész az nagyon szar. Eddig. Szia Csabász. Nem akarom mondani, azt se látom, hogy hol vagyok. De azt se látom, hogy hol vagyok. Annyira közel van a kamera. De annyira közel van a kamera. Konkrétan semmit nem látok. Hílelni meg nincs is nagyon rá lehetőség. Jaj. Hogy csak közben bealszok. Annyira izgalmas. Nem, egyébként jó a játék, csak nem olyan, mint amire számítottam. Nekek ez nem hú, de kurva jó ez így most. Ez egy köcsög ez a csávó. Nem legyek akar. Meghalni. Nem sok lőszerem maradt. A játék gondoskodik róla, hogy azért legyen utánpótlás. És milyen jó, hogy mindenhol lőszer van, mi? A kurva élet. Hát én dodge-oltam. No ammo. Old meg kis és elém. Ha láttad? Láttad mit csinált? Eldodge-oltam mellette. Eldodge-oltam mellette és elém ugrott. Hát a bazdmeg így futni se fogok tudni. Így nem fogok tudni behílelni.
Nem is látom, bazzeg. Nincs fog. Nem, nézzek, meg sem mozdul utána. Hogy híleljek? Jó, akkor lesz ezért ősszel. Valahol. Döglik meg, bazd meg! Az baj, hogy ez nem lőszer volt. Látszik, hogy dodge-olom, bazzag, de leüt. És most kezdjem előről. Fú, ez a minimál fov, ez valami íz, ezen tudja, hogy nem lehet állítani. Lófasz nincs itt. Semmit nem látok, és akkor ráadásul a színbe is tök ugyanolyan ezért sokszor ott az erdős része, nem is látni, hogy honnan jön. Dodge-oltam, semmit nem nézek. Kétszer dodge-oltam, semmit nem ér. Sem nem lesz hírelni se. Egyszerűen ilyenkor, hogy nincs egy gyors gomb a hírre. Itt volt a láda, de már nem tudok érte menni. De ezzel a fóval, hogy így olyan szűk a látótér. Hát lesz mögöttem. Már nem is engedte. Egyszerűen az a legzavaróbb benne, hogy látótér nincs. Semmilyen formában. Nézzem, megint dodge-oltam és megint pofán fúrt. Persze, rássolj rám! Hogyne, rássolj rám! Megint maradt.
39 lőszer? Nem tudom, mert egy ládát se tudok kinyitni. Értem, lövés közben rám dodge-ol. Lövöm és közben rám dodge-ol. To run, Saga. Nincs se hílem, se semmi, mert azt nem bírtam fölvenni. És már... Na és akkor ez addig nem fog lekopni, ameddig nem tüntetem el. És nem fogom tudni eltüntetni, mert nincs mivel. Se elemlámpa, se lőszer. Itt fut. Most megint le lesz zárva a hely? Megint rám dodge-olt. Ő jön tovább. Nem elég bele, bazd meg egy egész tár, hogy eltűnjön. Ennyi volt a heal. Azt mondta az ilyen játék, hogy nyomjam a space-t, hogy kidodge-oljam. Eddig talán egyszer sikerült kidodge-olnom azt, amikor rám támadt. Megint. Go, bazd meg, akkor go. Ha go, akkor go. Hát tök jó, csak az megint az, hogy élet az nem sok maradt. Hát, kurva anyát. Ez megint no ammo. Figyelj meg, itt lesz benn megint. Nem. Ez luck.
Mindenhol lőszer meg elsősegélykészlet van az erdőbe. És lehet, hogy sikerül elkerülnöm? Létezik ilyen? Hallom, merre van. De nézzek, nem mozdul, geci, áll és... Bazdmeg, de kiégett ez a nő. Én most már megdöglenék a kurva anyán. És nézzük, nem döglik meg, bazd meg. Megint belement két tár. Most mi van? Most csak izét vettem föl lámpát, de jó. Azt hittem elfelejtettem, erre van az előre. Jó, hát csak lőszer kéne találnom. Szar életű. Kurva. Who are you? Who are you? Ellennek a fejébe vagyunk, bazd meg, tuti. Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? How to escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it. Hasznos tanácsok. Hey! Az most az itt ki? Are you okay? No! Ez ellen. My fault! It got out with my face! Scratch! Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? What You've been missing for 13 years. 13. Igen, már a katyvasz volt az első rész vége is. Mindfuck. Nesze. Copyright zene.
Copyright zene van. Pedig jó zene. Gondoltam a zene alatt vajon még megy ez a kis ting-ting-ting-ting zene, addig elmegyek pisilni egyet, de... All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Na, itt van Max Payne is. Így a végére ide talált, jó van. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Aki a tóból jött elő. Aki kereste az asszonyt a tóba. 13 He'll éven escort you to our keresztül. car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Na, akkor ennek örömére. Pisi szünet. Mindjárt jövök, srácok. Na de. Alex, Casey? How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. It's a bit of a hike to the car, Wake. Just get your bearings, then we'll head out. I need another minute. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. Take your time. But you should know these woods aren't the safest. Yeah. Itt van Max Payne, Alan Wake, mindenki. You have a flashlight? It's not safe without a light. I have a light. And a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. They have vital information. We know about the pages, Wake. We'll keep an eye out for them. Okay. Okay, just give me a moment. It's okay. Take your time. Na, mehetünk közbe?
Én mennék már. Should look around. With the flooding gone, could be further clues out there. The flooding disappeared very suddenly. I wonder if there's any connection to the overlap. To Nightingale. Ugye a tó közepén vagy, hogy volt egy ilyen ház, vagy mi volt az első rész végén, már nem emlékszek rá. Hát ezért lett volna jó, hogyha lett volna egy ilyen előző rész tartalmából az elején. Vagy ha még egyszer végigvittük volna az első részt. De hát... Most hova megyek amúgy? Most itt voltunk, ugye igen. Közben várj, itt lett The rider went into the lake, banished the dark presence. Taken still lurked in the woods. The dark place receded. The current pulled back those with darkness inside, into the lake. Nightingale was there, one of them. The dark presence, Jagger had taken him. The witch had stolen his heart. They sank beneath the waves. The dark place, wandering in the shadows, muttering to themselves. It's dark. I'm lost. Where am I? Who am I? I can't remember. It's cold. Premium cabins for rent in Bright Falls. Who said that? Can you hear me? I need help. Please. Stop this. What did I do? You must dig it out. Their shape shifted. Echoes of the writer's dreams. Fading in, fading out. The next story and the story after that. The writer was writing again. Ez volt az előző zene, amit kinyitottunk, nagyon jó. Remélem az a kibaszott szar már nem fog többet fölkelni. De igazából szerintem jó fele megyünk, már csak az a kérdés, hogy option investigate the previously flooded area. The private cabin, lehet, hogy arra kellett volna amúgy mennem. Most csak azt, hogy elő vissza kéne menni a kocsihoz. Most meg jó messze van. Nyomokat meg se néztem, várjál. Tab, nem. Nekem az a bajom ezzel, hogy My first ever prank on Casey. A true classic. És ez most miért fontos? Valami mutat el. If only the rest of the bureau knew what a softy Casey is. Pia. Ez a weapon upgrade, igen, de egy ponttal én nem értem semmit, úgy emlékszek. Tehát, hogy így azóta se találtam többet. Ilyen lunchboxokat. Gondolom ez az Mom may be otthoni gone, but ház. whenever I read this, I feel like she's still here. És akkor így visszajövök, de jó. Meg amúgy is visszajönni, de akkor nyom nem volt. Legalábbis úgy látom. This mug always cheers me up.
Jó, kibővült a kész közben. Na mindegy. Quick turn. Ezt jókor mondod, hogy van quick turn, bazd meg. Nincs semmi baj. Szerintetek el tudunk futni odáig, de ez kurva messze van, baszki. Meg egyedül vissza se találok. Már most eltévedtem. Pedig ezt támadni akar. Fényre érzékeny farkas az is. Most ez a buzi farkas fog megölni. Igen. Mi lenne, hogyha másik irányba mennénk, ha most odarak vissza a mentés, bár volt ott közben egy save game, szóval nem oda fog. Lehet, hogy jobban jártam volna, hogyha itt erre jövök, bár az meg megint akkor private cabin, mert ugye itt voltunk. Így vissza-vissza, jó van persze. Kurva farkas is. Te így vagy? Egy lőszerem van. Azt sem tudom, merre kell menni ilyenkor, baszki. Mármint, hogy így... Tehát, hogy azt se látom, hogy merre lehet itt eljönni. Ezt az utat sose tudom majd felvenni rendesen. Mindig elakadok, hogy itt kéne valahol fölmenni, valahol arra. Hát lőszernék ütök, mindegy. Szóval itt kéne valahol utat találnom. Hát akkor ez lesz az út. Kerülhetünk a ház fele, az úgyis saving izé. Tudunk egyet menteni. Az életem nem fog föltölteni itt se. Majd egy fiókot is nyitottam még. Ó, nézd már először, hú, de jó. Amúgy van hílem. Meg az a kód még mindig nincs meg. A fegyverhez.
Szóval honnan lehet megszerezni a kódot a Shotihoz? Már nem is emlékszem, hogy mi volt az, ami... Sófele megyek? Ugye a shotgunhoz lőszer, vagy a zárhoz a kód. Ez vajon honnan jön át nekünk majd? Mert írva volt, hogy honnan lehet izélni, csak már nem emlékszem. Hogy mit kéne azt találni. Valamilyen izé volt. Nem is tudom, minek a neve volt, mint ha valami izé lett volna. Valami női név, nem? Ezt már fölvettük, csak nem tűnt el. Azt mondja, hogy check with Lady Fortuna at the counter. Ez amúgy mi ez a hang? Hallod? Ugye távolabb van. Most kintről jön, vagy fentről jön? Ez olyan, mint hogy innen fölülről jönne, nem? Már pedig biztos, hogy szobából jön. Szomorú. Ez a rendőr. Nem lesz elég a lőszer. Az a baj, nem tudok közel harcolni. Nem úgy tűnik, hogy lehet közel harcolni. Hogy a faszomba keressem meg a kódot hozzá, mondjuk jó, biztos később meg lesz, csak az a hang az vajon mi? Az most idegesít, azt akartam megnézni erről az oldalról, csak persze ez a két tahó ott volt.
Azt erről az oldalról nem tudtam megnézni, csak erről az oldalról lehetne megnézni, de szerintem még innen sem. Mi lenne, ha csak mondjuk visszamennénk? Kocsihoz. Meg miért nem mentünk a többiekkel? Erre a részre nem emlékszek. Már nem erre kell jönni. Lunchbox, nagyon jó. Most ezzel csak annyi a probléma, hogy oké, van 2 darabunk. Szóval van összesen 2 darabunk, uram. Hát igen, gondolom ezeket így fel kéne fedezgetni, csak én... nem felfedezősködősködöm be itt most. Mondjuk nem tudom, az a kód is, hogy... Sima tábor volt. Most megint visszajöttem a gyilkosság helyére. Hallod megint? Ez a... ja, akkor ez a izé, amit szereltek. Annak van ez a hangja. Az a műszer. Ezt szerelték. Én ezt rohadtul meglövöm. A lunchbox again. Who's leaving these out here? Nem nyert. De legalább egy lunchbox az lett. Szia SaberX. Tab. Kész. De most lunchboxos kész van? Ja. És akkor van 3 darabunk, 6 darabunk. Akkor többet kapunk, van amelyikből jól van.
Warning, activity detected. Warning. Activity detected. Én is azt mondtam. AWE. Event in progress. Cauldron Lake. What's an AWE? Alan Wake. What exactly does the FBC do? After New York, when I started looking for Alan Wake. Their name came up. Escape. I pushed them for any files they had on him, but got stonewalled. Megszökötte Alan Wake. Reputation of showing up for weird shit. They have a presence here, and now we find our writer. How about that? Tanos fény, arra nem megyünk rá. Lassan csak visszatalálok a kocsiig. Itt a kocsi. És a többiek hol vannak? Többiek nem jönnek, vagy? Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk. Ja, elmegy a amikor föld. Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Oh, McKendry, hello, servus. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hun. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of Érdekes kezdés egyébként, mármint így 3 óra után kb. 3 órája játszunk. I'll keep an eye out for him. Érdekes a sztori. Kicsit próbálom még összerakni fejből most így az első részt, ugye, hogy nagyon rég játszottuk. És kíváncsi vagyok, hogy mi is maradt meg így fejben nálam. Max Payne mindig nagyon jól néz ki. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Az első részben is volt. Fuck me. Jó, már ha nem emlékeztem rá. You had what looks like a title page with you. Return. Előtte végig kellett volna még egyszer ezt a Alan Wake egyet. The writer's name has been scratched out. Nem emlékeztek, mikor játszottam vele? But your name can still be made out underneath. Mikor játszottuk? 1 vagy 2 éve? Scratched out. Yeah. Scratch. Kicsit a story szempontból át kellett volna nézni, vagy tényleg egyszer végigjátszani. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense.
I remember. És akkor most végkel leszünk? Tehát és közben elmegy a hangérő. Ellen Vég, aki már inkább John Wickre hasonlít. 3 éve volt. 3 éve? Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Nem áll, tényleg 3 éve volt, mikor játszottuk. Akkor csodák... Had I already done the show? Akkor nem csodálom, hogy nem emlékszek már rá nagyjából. Pontosan. Mert én ezt játszottam régen, aztán így a streambe végig játszottam. Hogy legyen meg streambe is, aztán így, ja, hát jó. Akkor az sem most volt. I felt a strange pull toward the TV. Na ott látjátok? Ott a Tesco's chips. Most megmutatom. Fúra így néz ki a Tesco's chips. Mondjuk ez a sós. A sós az nem piros, hanem kék. Keressetek rá, hogy Tesco's chips, és nézzétek meg, hogy tökre így néz ki a ugyanilyen mintája van, meg ugyanilyen felirat rajta. Komolyan, keressetek rá. Aprikás, az így néz ki, ilyen piros. Szóval ez konkrétan Tesco's chips, nem bírom kimondani egymást. Tesco meg chips. Szóval az, full, és olyan volt az automatában, és csak itt jobban látszik. Hát beszarsz. Szóval beszélgetni kell a tévével. Szóval 3 éve, baszki, ez nem most volt. Na, most bekerültünk a tévébe. Good to see you, Alan. Great to see you. Welcome back to the show. Come on, sit down, sit down. Woo! Oh, man. It is so good to see you, Alan. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. This is exactly how I feel. Érdekesen milyen halk ez a rész. I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. What? That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it? An auto-fictional thought experiment? A horror story? A postmodern detective story? Wait. This isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank, very funny. But yeah, sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Az a baj, hogy az volt. Well played, man. A gonosz szikertesó. Playing the role here. Pretending the world of the bok overlaps our own. A belső Very éj. meta indeed. You see,
Initiation tells the story of a fictional writer named Milyen durva beraktak ilyen élőszereplős részt is. Desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right. Alex Casey is in this book as well. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? Wow. No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. All this talk of meta-narratives. Expecting to disappear once we see this. Van baj a fejbe. Hello? I'm losing it. Something's not right here. I needed to get home. Nincs semmi. To Alice. Igen, csak Alice már meghalt, nem? What the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation? I never wrote a book called Initiation. Miből nem nyílik? This felt like a bad dream. Haha. Could make a good horror story. Old Gods of Asgard. That name sounded familiar. Mi borogni be? Ezt a 665-öt jegyezzétek már meg. Chat, létszi. Mert 3 szám, hát a jó, a izék, a... Tudjátok, a fegyveres izéhoz kód. Jó? Jegyezzétek meg. Ha még esetleg oda visszajutunk. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? Interpretation, many words. Kasper Darling. Nagyon szexi. Nagyon szexi úriember. Ja, akkor lehet, hogy ide kell a 665. Ide kellett. Akkor ennyit. Ennyit arról, hogy megtaláltuk a kódot a izéhoz. There was something here. A broken transmission I couldn't quite make out. Mindjárt az égig, előtte körbenézek. What was that? A message? Impossible to say. Ja, abba is maradt. Kurva.
Mindenhol fekete öltönyök vannak. There was something in the studio with me. I had to get out. Valami jön. Most kicsit hangulatom lett Evil Within. Már most így az első meg a második rész ingyenes volt Epiken, lehet, hogy ezt is végig kéne újra játszani mind a kettőt. Bázokat is játszottuk, de... A ghost of a memory surfaced about writing here for countless days. Aha, és akkor ez volt most, ahol be volt zárva ellen, ahol írt. Ez még az első résznek a végén is volt. I had been writing. Initiation. You must write to escape. Itt lett megírva. Az a könyv, amire nem emlékszik. A plotboard for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. Nagy elme baj ez a game amúgy még mindig. I had to act on them. You must write to escape. És akkor ez most a... ezért szoba? Ugyanaz, mint a... Waking up to... Igen, tehát hogy ez most akkor mit kell csinálni, gondolom. Igen, ott kell ahhoz, hogy I had to write more. Kius, nem lehet kimenni. Ja, szóval ez kb. Olyan lehet, mint a... Csajnál volt a nyomozós rész. And ideas could manifest as reality in this dark place. I'd use my writing to project myself out of this room, like a deep sea diver to go deeper and explore the depths of this prison for a way out. This room was my boat. Writing was my lifeline. I would start again at the talk show. Azt hittem, hogy lesz ez a hely. Már megint? Thank you. Oh, you're too kind. Welcome back. We have a great show for you here tonight. A real treat for all you Alex Casey fans out there. Alex Casey himself is here tonight. That's right. Sam Lake, ladies and gentlemen. The actor who has given his face to the famous detective in the film series. And of course we have Alan Wake here. The best-selling writer, the books, the films are based on. Let's do this! És ott van is. Max Payne. A falon Max Payne, ugye aki a Remedynek, a nem tudom én ki, aki meg személyisíteni kinézetre. Aki Alexként van itt benne, Alex Casey, de ugye ugyanúgy néz ki, mint a Max Payne. Na másszunk bele a tévébe. Welcome back to the show. So, Alan, ja igen, ő a Remedynek a, nem tudom ki, majd valaki tudja, akkor leírja, hogy nem hiszem, hogy a vezetője. Aki maga az a csávó ott, és akiről mindeztek, ugye Max Payne. How do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? He looks exactly like I always imagined Casey to be. It's uncanny. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books.
So, what's Csak a hangja nem az. Because on more than one Ugye? occasion you've Mint a voiced your játékban, reservations illetve about the adaptations. a Max Payne-ben. De viszont itt, amikor a in-game van benne, akkor a Max Payne hangja van. Maximum jöhetne egy új rész. Hát ott a harmadik után nem hiszem, ott azért pedzegetik, hogy egy meg a kettőt remake-elik. Majd vagy remasterelik. Az egy az biztos. In that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film Murder Case Casey. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Ez főleg az első részben. Azért, aki játszott Max Payne, azért felismeri, hogy jól mintázták. This city was an old scar that refused to heal. Ez meg a hangja Max Payne-nek. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. Hát a második volt mindenki szerint a legjobb. Sztoriba meg mindenben. A harmadik az olyan... Azt már nem hozta azt a feelinget. Shaped like an angel. The only thing that shed light on this sordid mystery. That's great! Murder Case Casey! Great job, Sam! Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? Ja. Igen, meg ott volt Max. Kopasz szakállas. Már idősebb forma. Hát ahogy itt kinéz benne, ugye a csávó, akiről mintázták Max Payne-t, az első részben nézett ki úgy. Már a másodikban máshogy nézett ki az arca. De a másodikban már nem róla mintázták, hogy egy picit azért változott az arca, és meg a harmadikban is. Az első részben nézett ki így Max Payne. Ezeket már néztük, azóta nincs új. Nem 6-6-5 volt? Akkor már másak volt. Most más volt a kód. Most nem beszél a tévé. Most kinyílt. Hello? Nem berek benyitni őre. Inkább bemegyek a budiba. Milyen magas már Ellen? Vagy annyira alacsonyak ezek a budi ajtók, vagy nem tudom, majdnem belát. Ez milyen furcsa ez? Nincs tükörkép.
Oh, not so much evil that not a bit of good as well. Not one without the other. Good to see you. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? No totta helvetissä. Of No course. totta helvetistä. The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember, de itt is hiszik turn on norvégok the voltak az lights. elején meg ilyenek. It won't take long when you get to work. What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Ja, mutta katsoppa, a man, but a man with a tool makes two, Tom. Svéd. And a man with a tool can build his own Svéd szerintem. It's in a shoebox, in the basement where you left it. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. Kösz már. I've been trying to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mouths about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I mop the floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. Nagyon kedves takarító, mondjuk nem tudom miért van az arca fönt az ajtón. Hűtőben nincs valami finom. Van map. Writer room. Aha. Tehát neki ez a gondolkodó rész. Várjál, és amúgy... Ja, aha. Ez ami nem nyílt. De most már nyílik. Várjál, shortcut. Ez nem nyílt. Most már tudom nyitni, gondolom a kulcs miatt. Tehát ez shortcut. De miért akarnék a pincébe menni? Vagy miért nem mi? Miért nem lámpázom le az? Semmi a pincébe. Ja. Bocs már, nem vettem vissza lejjebb. Az mi az a jel ott? Talán mutatja. Gondolom, hogy ide kéne bejutni. Nincs is amúgy semmi. Gear, items. Jó erős fény van. An old lamp and a shoebox. Was this what the janitor had left for me? Az mi? Elem lámpa.
The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. Elemlámpa, mondjad már. I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed, like something in a dream. Opening a way forward, the lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. Oh. Azt a kurva. Beszakkodja a fényt. I felt another surge from the lamp. I could use it again. Várj, ilyenkor ez meg így le van zárva, látod? Szóval ide kéne hoznom fényt. De ezt nem tudom elhozni innen. Be is portáltam. Mert itt így nem tudok kijönni. Vagy... Mi? Várjál? Ja, mert zárva van. Ez így... Várjál, és arra. The glow in the lamp went out, shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness. Ez jó volt, mentem egy jó kört. Haha! Na várjál, de még mielőtt itt most aktiválom, valószínűleg ezt kell megnézem, hogy még itt amúgy. I needed to find another way out. Olyan így nyitva lesz fönt az ajtó? Nem. Mi értelme volt kiszakkodni a fényt? No charge. Hát de föl volt töltve, nem? Most van föltöltve. Szerintem...
place wants to drown me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember the clicker, the light switch. I lost it, but I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real, and yet more real than anything. The danger and the horror real. It feeds off my mind, twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying. I use the story to dive deeper. Every word I write is a step forward on this spiral in the darkness. I dive to the bottom to find the answer, the map, and the key, and the compass. It's combined to form a door leading out. But how do you open a door that's not a door? At the bottom of an ocean that's not an ocean, and a lake that's not a lake. Érdekfeszítő. Menjünk egyet manuálba is. Na most a kérdés az, hogy most már vajon ki lehet menni fönt? Hát ha nem, akkor viszont nem tudom, merre kéne tovább menni. És nem. De ott is valami fény volt. Most enged tovább. Nem. Ha. Viszont merre kell tovább menni? Várjál, és akkor ez így mondjuk ennyi? Így vissza tudunk jutni. Ennél nagyon visszám már. Most gondolkozok, hogy érdemes-e visszám menni. No charge. Hol maradt a charge? Ja, itt maradt a charge. Mert ott még lehetett volna, hát de nem tudom, hogy annyira vissza kellene menni. Ez kétlem. Miért kéne annyira visszamenni? Most még mentem egy kört.
Azt mondja, várjál, az exit, azt mondja workshop, basement, ott lenne az exit. Laundry. Ez most a workshop. Elvileg innen mutatja azt, hogy tovább lehetne menni, de az az ajtó az nem nyílt. Fönt. First floor shortcut. Várjál, akkor ez lenne az. Igen, ez lenne a shortcut lenne. Várjál, mert most itt maradt a fény. Most nem értem, hogy merre kéne menni, most vissza kéne mennem? És ezt a fényt visszavinni a legelejére? Mármint ahol volt a Hogy amúgy itt lehet tovább menni. Ja? Jó. Semmi gond. De akkor ez csak fénnyel van itt, ugye? Mi ez? Shoebox. Így bele lehetne pakolni dolgokat, és az minek? Ja, mert amúgy nincs itt. Akkor arra lehet tovább menni, csak a fényt itt kell hagyni. Jó, oké. Ja, hogy amúgy kint is vagyunk. Én már mentem itt, mint az őrült. Somehow I knew the call was for me. Semmi gond, legalább körbenéztünk. Halló? Kórház? Hello? Alan Wake? Yes. Do you know who I am? No. Who is this? We'll get to that later. There are spies all over. Shadows. A sense of déjà vu washed over me. Had I had this conversation before? Alan, listen to me carefully. Caldera Street Station, the subway. You need to go there. I'll call you again later. Make sure to pick up. Do I know you? I know you from somewhere. You've just forgotten again. We're in this together. Don't worry. I got you now. We've been working great. I'm losing you. Hello? Hello? Menjünk a metróba. Csak nem bevásárolni.
The man had said Caldera Street Station. I had to go there. Ja. Beszedtük a mappot. Vagy itt már dumálnak a izék. I had to find the subway station. Na jó, és hol van a subway station? Gondolom villódzó fényeket kéne követni. Miért nem tudok ide bejutni? The Caldera Street Station sign was there, but the entrance was missing. I had to make it appear. Maybe I could use the lamp to reveal the station entrance. Valaki? Onnan kéne valahogy a fényt kiszapkodni, nem? Gondolom minden nem lehet kiszapkodni. The lamp was dead in my hand. I needed to find a light for it. Ilyen fényforrás kéne, hogy ezeket aktiváljam, csak ott az egy fényforrás van, oda meg valahogy el kéne jutni. Ez mi? Heal? Ja, heal. Jó, de még fegyverem sincs. It was locked from the other side. Onnan fogunk visszajönni. Ezek szerint. Bejutottunk a fényforráshoz, akkor ott fogunk visszajönni. Tudja, hogy onnan kell kiszakadni a fényt. Kérdés, hogy jutunk oda be. Hard case. Nem tudom, vagy akár még innen is lehetne szapkodni egy kis fény. Nem, innen sem tudunk kiszapkodni fényt. De biztos, hogy az autóhoz kell eljutni. Már csak az a kérdés, hogy merről lehet megközelíteni. Esetleg föntről, megnézem, hogy nem erre van zárva, akkor nem lehet.
could not be opened on this side. Hogy ez is el van zárva, szóval szerintem ezt valahogy úgy lehet megint, hogy átjutni, hogy a fénnyel. Azt mondja, az a lámpa, igen, lezárva. Itt van még valami, amit nem néztünk. De lehet, hogy ez a vége fele már, amerre jutni kéne. Ott is van valami fényforrás szembe. Megnézzük azt. Ez is elég messze van. Elvileg itt van még valami ajtó. Fuck. Okay, don't let me just pass through. Shadows stirred like there was someone there, but there was no one. I wanted to keep it that way. There was a light at the end of the alley ahead. Gyanús. Gyanús az itt van. Mondom, még cutscene is van. Is this the way it was on the page? What the hell? Oh, hey. We met at Door's show. Alan Wake, the writer. I'm Alex Casey. I'm looking into a murder. Come on, what is this? There's a piece of evidence, a manuscript of a novel. You wouldn't know anything about it? A manuscript? What manuscript? I need to see it. Rumor had it the manuscript contained the details of the murders. A murder cult was following the story to commit their gruesome acts. Was Wade their leader? Had he written it? How far would he go to create a perfect work of art? Or would he be the next victim? Nem, a bőrük van rajta. Nem tudom, nyakkendő volt az első részben rajta. Stay here. No, wait! I need a gun! No chance. Azt hiszem nem volt, csak a második. Az árnyéka az ott maradt. You think you know. You know shit. You don't really want to know. You're gonna get what's coming to you. Most már fölveltem, hogy meghaltál. Na, végre van lámpány. Meg egy fegyverünk, innentől kezdve fájtolni fogunk. This was an echo of the books I had written for years. Picking up Casey's gun felt like I was assuming the role of the detective. I had a light now. I needed to get back to the subway station entrance. Shit. With the alley in darkness now, restless shadows block my way. Nem tudom, hogy ezek amúgy támadnak. Oh, fuck!
szerint igen. És ennek meg kéne jelennie, vagy így is meg tudom ölni? Jó, azt hittem nem tudom megölni. With the gun and flashlight, I could fight back. Flashlight had done its job. I could use the light to open the subway entrance now. I needed to find another light to go deeper inside. És várjál, onnan ki tudom szopkodni a lámpát? Gondolom, mármint, hogy... Aha. Azt gondolod, hogy ki tudod szopkodni. Akkor most kéne a kocsinak a ami. És akkor ha van egy tippem, akkor azért van itt még egy pislákoló lámpa, hogy itt lehessen tárolni. Nem, így nyílik meg a fenti rész. A dupla fényt kell tárolni. Majd. Így jutunk át a másik oldalra. A kocsinak a izéjához. Na csak azért, mert most oké, hogy ide följöttem. Ott a létre. Ezt nem vettem észre. Gondolom arra kéne majd menni. Rain tried to wash away the sins of this city. But some sins, the evidence of the crimes committed, could never be erased. Not by the rain, or any amount of therapy from Dr. Jack Daniels. It remained bruises under my skin, like tattoos, bruises in my soul, scar tissue on my heart. The rain never stopped falling.
and I never stopped drinking. Olyan ez a box, ez megosztható a másik karakterrel is majd. Kíváncsi vagyok. Ez is milyen már, hogy azt mutatja, hogy arra lefele. There was something hidden here. I couldn't reveal it. A phrase repeated over and over. The words resonated with meaning. Had I written this? Okay. Most vagyunk jó helyen, ha minden igaz. Most, hogy van izé, még egy fény. Bam. Bam. És akkor ezt meg lántra be tudjuk nyomni. Ez azért volt egymáshoz közel két lámpa. Tárolni. The gates to the platform were closed. I had a ticket. Lett két hílem. Lehet, hogy nem nyomom be, mert annyira nincs lenyomva az életünk. The door wouldn't budge. Túl sok cuccot ad a játék. Ezt tudjátok, mit jelent.
Túl sok cuccot tud a játék, hogy boss fight lesz. Ja, hülye vagyok, meg kéne. A kártya. Amit találtunk. Most meg gondolom csak kinyílik. Something about the station platform felt significant. It would work in my writing, but I needed more. Something lingered here. A half-forgotten memory. An echo. An FBI agent had come here before me on the trail of a murder cult. He'd gone missing, presumed dead. The cult was leaving me clues to follow, connecting the dots from one murder to the next, inviting me to draw an obscene picture on the city map. Caldera Street Station. The name made me think of the exit wound of a bullet. I had a flash of inspiration. The ghost of my fictional detective. A story thread I could use in my writing. I had a location. I had a story thread. I would put them together, write them into my story to create a path deeper into the dark place. Things clicked into place. The story rang true. I was making progress. The dark place reacted to my story. The way into the tunnels was no longer blocked. Storyba bele lett írva, így most már lehet haladni. Túl sok cucc. Ennyi cucc nem volt a játékban, összvisz. Az mindig gyanús, a túl sok cucc az a játék. It could not be opened on the side. Nekem mindig gyanús. Olyan nincs, hogy a játék kedves lenne. Csak felkészít a boss fight-ra. The tracks led into the tunnel. Nagyon nehéz. That was my way forward. Részre. The blood trail continued deeper into darkness. Oké. Kaptam, átjöttem. Lehet lefele menni. Akarok lefele menni? Nyom. Micsoda don't write. Van lábnyom. Akartam mondani, hogy valami van. Az köcsög ez a játék. Majdnem kiugrott belőlem a szar. Szóval vér, mindenhol vér. És hogy miért. És még rímelt is. Adok egy quick save-et is biztosan mi zihe. Szóval hogy ez, amit ide belerakok, lehet, hogy ez megosztódik a két karakter között. Ezen gondolkodtam amúgy.
Többet teszem. Move. Kíváncsiságból oda. Van még 3 healem. Hogy ez megosztódik, vagy ez ilyen túl sok cuccot lenne, akkor le tudsz pakolni, de hát nincs annyira sok cucc. Szerintem sose volt annyi. Amúgy sem volt híres az LMV2 se arról, hogy nagyon sok cucc lett volna. Szerintem. Find Alice. Alice már épp nem. Ezek a skill pontok, úgymond. It was locked from the other side. Kijöttem a másik oldalon. Ja. Mit kéne? Follow the blood trail, de hát... Ez itt volt 5-ös. Hogy ide be lehet menni. Azt nem láttam. The tunnels were a maze. The blood trail led me on. Rafkos Saber X, rafkos, de nem jött be. Nem jött be, de köszi a csírt. Azt hittem már rég alszol Saber X. Az ilyen játékokon te aludni szoktál. De YouTube-on, hogyha valaki nézi, vagy átkattint rá, nyomjátok már rá a lájkot, meg ilyesmi, létszi. Legyen egy kis nézettsége ennek is. Köszi már. Another place to use in this story. I needed to search the tunnels for further visions. Inspiration for the story that would lead me deeper. Oh. I had a new scene to use, a new setting. Átírom, és már I changed the story, and with that the dark place lehet changed. tovább menni.
blood trail disappeared under the rubble. I had a feeling something was waiting there. Nem tudom, meddig ezek az ekók, ezek így maguktól. Bad luck to be on this case. The cult can get you anywhere with that black magic shit. Let the day shift handle it. What happened, anyway? Some Fed came looking for the cult, but it was a trap. A satanic blood sacrifice. Anyone who gets involved with the cult, they're next. I heard their leader is this famous writer, Alan Wake. Their unholy motherfucking messiah. Sounds like a load of bull. Ha. Na, innen lehet lopni fényt. Kérdés, hogy minek, és hogy hova. Inspiration. Well, ma'am. Word is your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the Cult of the Word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false identity, Mr. Scratch, which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the story this way. But I was desperate, and it felt right for the story. Koptatja a nevem, csak mondom. Wake. Character my story. Az egy bunkó. Azt hiszem, el lehet mellettük is menni. The federal agent had come here looking for answers. All he found was a fate worse than death. Most olyan, mint a visszafele jönnék, nem? The water was gone. The way forward was open. Ezt a fényt, ezt itt kell hagyni. Nem lehet kiszoppantani, mert egyből kidobott.
Someone was humming. Was it worth the risk to go see who? Valaki meg. Itt a izé. Hello. Itt a sheriff. Hey, Alan. You snuck up on me. Itt a sheriff. Sorry. Have we met? Memory problems again, huh? Yeah, we've met. Tim Breaker. We've shared notes. Hey, I've made some progress on the map if you want to take a look. Breaker srác. Még mindig. Still haven't found my mystery man, Nem tudom a nevét. You're making a map? Trying to. It's hard to map a dream, though. I keep ending up in unexpected places. I find interesting things like those strange markings that react to the light, but never the one thing that I'm looking for. Feel free to check the map out. Oh, I've been stockpiling supplies while I poke around. If you find a stash, take anything you need. I appreciate the help. Who's this mystery man? Oh, it wouldn't be much of a mystery if I knew. All I have is a name. Warland Door. The talk show host? No. No, that doesn't sound like him. The guy has many disguises, but a talk show host? No. I'll keep looking. Huh. Oh, that's my crazy wall. I'm just trying to make sense of things. Don't judge me. I'll trade you walls any day. És mit keres itt a sheriff? Aki csak úgy eltűnt. És láthatóan nem túl zavart az ügyben. Úgy látszik, itt lakik. Biztos jól érzi magát. Hát jó. És akkor ez most itt... Itt nem volt más, ugye? Csak hogy ne hagyjak itt semmit. Cső. Cső, Bobby néni. Hurrá! Elég sűrűn van itt mentés. Amúgy. Már nem tudom, hogy ez ugyanaz, ami... Minél voltunk már egyszer. The train blocked my way forward, but it was here for a reason. It had a role to play. Próbálkozik, Saberix, próbálkozik. Próbálkozik a bácsi. Köszi, hogy sírt. Annyira még nem figyelek. Igazából majdnem bealszok, de semmi gond.
I had to figure this out on the plot board. Mi? Próbálkozik a Saberix, próbálkozik. Ja, várjál. The plot element I found would drive the story forward. Kerülgetettem volna. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. Most nem jó. The scene had changed. Kár, hogy a YouTube vagy egy perccel le van maradva. Hello? Ez ilyen, a YouTube-nál nagyobb a delay. Dead. Pedig csak hozzám szólt. Azt mutatja, hogy arra fele van valami. De mi? A körjel szokott ilyenkor lenni. Szóval nem titkolt célod, Saberix, hogy beszarass, igaz? I should look at the plot board to figure out a way forward. Plot board, most megint nem odafigyeltem, mert megint egy csetet olvastam. Ja, mert megint a izét kéne, hogy akkor változtassam meg, ugye? I had to be at the scene to see and understand it in order to change it. Ezen kéne kicserélnem. Changing a plot element in a scene without being there was impossible. Ja, akkor most még nem lehet itt, gondolom. Vissza kell menni. Ez évi cél. És hol írja ki, hogy engedi váltani a dolgot? Itt is a AVE van, látjád? Ó, nézd már! Hogy innen jöttem?
Innen jöttem? Ja, innen jöttem. Ha megörültem, hogy oda találtam. Oda találtam, ahol nem kellett volna. De akkor itt kéne tudnom váltani, nem? Aha, most fel is ajánlja, várjál, nézd, és akkor igen. Úgy. Na ez. Story thread felt right here. The cult poured the gasoline over the train car. An iron cage that would soon become a coffin. Wait, I know the words. This is my story. Bunkó volt, megijesztett. Belejött az arcomba. Azt hittem sokkal több lőszerünk van. Go on, ma'am. This is where the history of the cult gets genuinely disturbing. The cultists tracked down the torchbearers living in the tunnels. They locked the poor folks up in a derailed subway car, doused it in gasoline. Azt képest nincsen sok lőszer. Charming. It turns into a bit of a ghost story after that. They say the dark smoke from the fire still roams the tunnels searching for new victims to devour. There are no happy endings in this city. The story thread felt important. I could use it in one of the scenes I found. Ebben nem volt semmi, hát ez marha jó. It could not be opened on this side. És most így ennyi, ezért jöttünk be. Vagy, ja, hát mondjuk ha bemegyek, lehet, hogy lehetne váltani, nem? This new plot beat would carry me deeper into the story. A sick and twisted story. But it worked. Írjuk át a sztorit folyamatosan. The subway car had become a burnt husk. I could get through it now. Miséggel van. Kellemetlen. Fuck me. Hiányzik azért a flare gun meg ilyenek. Sorkat. Semmi rejtett cucc. Szomorú.
Az üres volt, de jó. Nice vagyok, hello. Szia, ez egy 30-60 így megy. Ez 30-60 így megy. Azt megint ott a nyíl. Ah. Nice. Azt mondja, hogy Wellness Retreat. Aha. Ez többet tett vissza, hogyha a szévbe vagyunk. Hát menjen alapból a sima élet. Most nem mennyi zenénk van. Nice. Ez elég jó, csak mert olvastam, hogy nagyon gépgyilkos. Én nem vettem észre egyelőre, hogy annyira gépgyilkos. Pedig hályon vagyunk. De... ja. Nem tudom, hát gondolom azért sok mindentől függ. Ezeket aktiválni kell, vagy csak így működnek? Mármint mi? Mármint ez a bónuszos cucc, hát hogy ezeket a köröket aktiválni kell, rá kell világítani, akkor aktiválódik, és akkor lehet rányomni a skill pontot. Tehát ezek a skill pontok, ami a falon világít, ilyen kör. Úgymond. Search for the clue. Igen, most itt volt a nagy izére, mozuli. Kiszopkodható fény. My path was blocked. I had to find a way through. The lights would help me. Csak egy kis szévet nyomunk. Ja, azt akartam jönni hílelünk egyet. Most izével azt mondja quick slot. És eddig is lehetett... Szóval ellennel sokat több cuccot kapunk. Mint a jánnyal az elején. Kiszopkodtam a fényt, aztán meglátjuk, mi lesz. Hogy ez így. Ha. Azt nem láttam, hogy itt kinyílt a izét tudsz. És akkor ez most itt nekünk ez jó, ez hol volt? Na várjál, most nem tudom.
Ez olyan, mint a másik irányból, de ez lefele volt, nem? Ja, itt ez nyílt ki. Oké. Pöppet punyat vagyok. Én vagyok az, mi van már? Koptatod a nevem. Figyelj! Mondani akartam, hogy ne bántsd, de bazzak akkor. Eltűnt. Szóval csak nézelődnék. Úgy jelenik meg a kör. Ha megnézitek, hogy a nyilakat észreveszem, megvilágítom, és akkor jelenik meg. És ez miért nem aktiválódik? Nem aktiválódik. Ez baj. Nem látszódik az egész. Hát ez nem hiszem, hogy probléma lenne. The echoing hall had a story to tell. I had a new location for the story. Most ez hol voltunk? I changed the story, and with that, the dark place changed. Én még azt is felvenném. Köszi. Kösz már. Áldozott bármi is. Nincs itt a izé, de itt van ugyanúgy. Ezt ugyanúgy nem tudom, lehet egy másik izé sztori nézetbe fogom tudni ezt aktiválni. Őszintén nem tudom, hogy nagyjából mi változott. Szerintem semmi. Nem? Szerintem...
Charge breakers. Azt nem tudom, minek kéne változnia már, mint hogy így merre kéne tovább menni. Ugye mondjuk azt, hogy följutni. Ezt innen valamiért ki lehet szedni. Csak minek? Nyitva lesz az ajtó a túloldalon. A fény benne van. Valahogy a túloldalra kell átjutni. Hát azt kéne elérni, hogy valahogy oda átjussunk, ami azt jelképező, hogy vagy ennek kéne kinyílnia, vagy itt kéne följutni. Följebb jutni, vagy valami ilyesmi. Akkor nem ez, akkor nézzük meg a murder cultot. The hole had changed into the murder cult's hideout. The cultists were close now, a dark presence rising from the depths. Úgy látszik, valaki nem szereti a könyveimet. Vagyis pont, hogy szeretik. LMV-k könyvek, és ebből olvasnak föl, gondolom. Vagy kultisták. LMV-k rajongók. De igen, csak hogy elnézem, hogy innen meg nem lehet. De lehet. Szóval, hogy mi mindig nem tudok, vagy jutok át a túloldalra. Őszinte legyen, de itt például látjátok, nem lehet lejönni. Ja, mert mondjuk nem is innen kellett, hanem a vizéből a vagónból, de a vagón is zárva van itt. Szóval ez biztos, hogy nem a megfelelő nézet. Nem tudom, melyik a megfelelő nézet. Mert igazából minden három volt már. Ja, mondjuk itt van egy izé, ezt meg kéne nézni. The Fed had witnessed something here that made him run scared. Whether the summoning ritual had been a bona fide supernatural event or the mass psychosis of stark raving lunatics, it didn't change the facts. The cult was messing with things no one should mess with. The ritual was a vital part of the story, the key to reaching the murder site.
Summoning ritual. Na most lesz jó. Ez nem tűnt fel, hogy hülyek gambotról. Oké. Akkor gondolom most már tovább lehet menni. Aha, most átjutottunk a túloldalra, most kell a fény. Ez nyitva lesz. Kis lőszar. Oké. Átjutottunk. Ah, kurva. Ez bunkó volt. Flare gun, akkor csak lesz flare gun. Ha egyszer lesz. Úgy látszik, akkor másikat is sikerült fölvenni, mert világít. Lopakodni majd. Szóval előzőt is gondolom beadta, akkor ezek szerint csak nem tűnt fel. Mentés itt nem volt, ugye? Próbáltam itt tizelni, figyelgetni, de nem akar beszűkülni ez a szar. Ez az echo. Ja, így. Turns out the cultists weren't the only ones using the tunnels.
hidden graffiti signs marked secret routes. I kept hearing whispers around burn barrels of an underground society of mystic outsiders with hidden knowledge. Typical New York. Mindenhol izé van. Hálózsák. Ez nagyon sokan jönnek. Remélem mentés van. Urá. Mégpedig azért, mert mára elég lesz. Úgyhogy majd szerintem holnap folytatjuk, vagy holnap után, még nem tudom. De tetszetős, úgyhogy innen lesz folytatva, srácok. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a mai napon is, hogy itt voltatok, és velem tartottatok. Holnap 2 órakor jövök a megszokott időben. Ahogy holnap még mi lesz tartalmilag, azt nem tudom. Majd meglátom, amihez kedv lesz. Jó, úgyhogy 2-kor jövök mindenképpen. Úgyhogy pihenjetek jól, legyen szép estétek. Szevasztok!